Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája, hogyan kínozd a narcisztikust. Sok videót látni manapság az interneten, de nagyobbnál nagyobb butaságokkal látják el a nézőket, azt illetően, hogy hogyan is lehet egy narcisztikust megkínozni. Nos, a helyzet az, hogy egy narcisztikust nem lehet csak úgy megkínozni, egy normál, egészséges embernek sok mindennel lehet fájdalmat okozni, igen, de nem egy narcisztikusnak, teljesen máshogy működnek. Ami alatt te fájdalmat értesz a narcisztikusra, ez teljesen más hatással van. A probléma ott van, amikor mindenki beszél már manapság a narcizmusról, de valójában nem ismerik a narcisztikus személyiségzavar működését, így a interneten található bölcselkedések, azok csupán egyéni képzelgések, nincsen semmiféle tudományos alapja. Pedig a tudományos alapokra helyezett dolgok pecsételik meg azt, hogy valaki hiteles vagy sem. Számomra a legfontosabb, hogy bármit is állítok, azt meg tudjam védeni. Nem az egyéni képzelgéseimre alapozva tudjam megvédeni, és ne is az egyéni tapasztalataimra támaszkodva. A tudományra támaszkodva, a tudományos álláspontokra támaszkodva, világhírű szakértőkre, orvosokra, professzorokra támaszkodva tudjam védeni azt, amit állítok, ha valaki megtámadja, vagy megkérdőjelezi. Számomra nem attól lesz hiteles valaki, hogy professzor vagy szakács. Nem teszek különbséget emberek között, viszont különbséget teszek az között, hogy ha valaki, legyen ez az illető bárki, aki állít valamit, majd az állítását tudja védeni a tudományos álláspontokra hivatkozva, ettől lesz valaki hiteles. Innentől kezdve, ha valaki hiteles és tudja védeni, amit állít a tudományra hivatkozva, tőlem egy zsiráf is lehet. Millió marhaság kering nem csak a világhálón, tehát a nemzetközi vizeken, de Magyarországon is, hogy hogyan okoz fájdalmat egy narcisztikusnak. A lehető legostobább, nevetséges és minden tudományos álláspont figyelmen kívül hagyásával osszák meg ezeket az információkat. Tehát megvan az a kör is, akik ezt elhiszik, én viszont most nem ehhez a körhöz szólnék. Úgy gondolom, vannak emberek, akiket nem lehet megmenteni, nem lehet felnyitni a szemüket, és ezt el kell fogadnunk. Tehát el kell fogadnunk azt, hogy mindig lesznek áldozatok, akik beleragadnak ebbe az áldozati szerepükbe, vagy éppen a gyűlölettől nem látnak tisztán, és csupán a bosszúvágy van az orruk előtt. Tehát akik azzal vannak elfoglalva, hogyan lehet fájdalmat okozni egy másik embernek, azok valójában a saját elméjük örökös áldozatai, tehát életüket átszötte a gyűlölet és a bosszúvágy, tehát ez a személyiségükkel úgy egybefort, hogy elvakultak és szemeiket felnyitni már nem lehet. A másik probléma, hogy akik adják a tanácsaikat, nem ismerik a narcisztikus személyiségzavar működését, és ezt bárki észreveheti, aki ismeri a narcisztikus személyiségzavar működését. Erre biztos mondanák ezek a személyek, hogy hát én ismertem millió narcisztikust, erre én visszakérdeznék, orvosilag diagnosztizált narcisztikusról beszélünk, vagy te állítottad fel a diagnózisod. Erre a válasz az lenne, hogy ő állította fel, mert sokat olvasott a bulvárban és különféle női magazinokban a narcizmusról, így biztosra veszi, hogy az illető az egy narcisztikus személyiségzavaros. Nos, a továbbiakban nem lenne több kérdésem ehhez a személyhez. Aki érti, hogy miért, az most nyomjon egy lájkot, aki pedig nem érti, hogy miért mondom ezt, az pedig nyomjon egy dislike-ot, egy nem tetszik gombot. Ugyanis most szemléltetni fogom, hogyan működik egy narcisztikus személyiségzavaros. Beszélek itt én ugye mindent. A videóim tetszik és nem tetszik aránya átlagosan 99,5%. Ez azt jelenti, hogy 1000 like-nál, tehát 1000 like-onként, 1000 tetszikenként van 5 nem tetszik a videóimra. Egy narcisztikus működése pontosan ugyanolyan,
mint a YouTube-nak az algoritmusa. Teljesen mindegy, hogy like, tehát tetszik, vagy dislike, nem tetszik, reakciót nyomsz egy videóra. A reakció a lényeg, hogy valamit kiváltott belőled a videó, és adtál te erre egy reakciót. Ugyanez a narcisztikus, és pontosan ugyanúgy működik. Neki a te reakciót számít, a te reakciód, a te érzelmi válaszaid. Mindegy, hogy ez pozitív, vagy negatív. Aki ezt nem tudja a narcisztikusról, hogy egy narcisztikus számára mindegy, hogy te milyen érzelmi választ adsz, pozitív vagy negatív, az valójában semmit sem tud a narcisztikus személyiségzavarról. Akik a tanácsokat osztogatják, hogy ezt csináld, meg amazt csináld a narcisztikus ellen, azzal valójában téged lök a narcisztikus karjaiba. Tehát felkínál a narcisztikusnak. Ezek az emberek úgy gondolom, hogy jobban tennék, ha felolvasnának inkább egy verset, mint hogy élő, érző, sérült embereket lökjenek vissza a narcisztikus karjaiba. Ha te kapsz egy tanácsot, hogy így meg amúgy kínozd a narcisztikust, ezt csináld vele, amazt csináld, azzal pontosan a saját végzetedbe mész bele, hiszen érzelmileg választatsz neki. A dühöd, a haragod, a sértettséged, amivel egy narcisztikus ellen mész, a játszmáid, ezek mind-mind potenciális narcisztikus forrásnak minősülnek. A másik óriási probléma, amikor minden bántalmazót narcisztikusnak titulálnak, holott millió egyéb mentális betegség, zavar van. Bárki viselkedhet bántalmazó, toxikus, mérgező módon, de manapság le van egyszerűsítve ez az egész. Bántalmazó, egyenlő, narcisztikus. Ennek köze nincs a valósághoz. Rengeteg érzelmileg éretlen ember van, aki nem tud felelősséget vállalni, rengeteg kötődési problémás ember van, rengeteg depressziós ember van, rengeteg ember van, aki különféle szorongásos zavarokkal küzd, és ezt még nagyon hosszasan lehetne sorolni. Ők mind viselkedhetnek toxikusan, de ettől nem narcisztikus személyiségzavarosak. Abszolút nem biztos. Akiket egy vélhetően narcisztikus tett tönkre, az a személy azt sem tudja, hogy merre van arccal előre. Úgy szét van manipulálva, gázlánkozva, hogy annak is örül, el tudja dönteni, hogy fiú-e vagy lány. Az ilyen mentális állapotban lévő embereknek akarunk tanácsokat osztogatni, hogy mit tegyenek egy narcisztikussal, hogyan kínozza. Egy mentálisan szétesett embert a narcisztikus reggelire elfogyaszt. Viszont egy mentálisan nem szétesett ember pontosan a fordítottját csinálja. Megeszi a narcisztikust reggelire. Tehát akkor logikusan gondolkozva, kérdezem én, nem magunkat kellene először rendbe rakni? Nem belőlünk indul ki minden? Ha bennünk káosz uralkodik, mentálisan le vagyunk amortizálva, akkor fegyvertelenek vagyunk. Hogyan fegyverezd fel magad? Erősödj meg mentálisan. Ez az igazi fegyver. Nem az, amikor azon gondolkozol, hogy hogyan tehetsz valaki másnak kárt, hogyan okozhatsz egy másik embernek fájdalmat. Tehát amíg te ezen a szinten vagy megrekedve, a saját elméd áldozata vagy. Mi az emberi lét célja? Úgy gondolom, hogy az emberi lét célja a fejlődés. Elérni egy magasabb tudati szintet, fejlődni. Viszont a kicsinyes bosszúkkal semmivel sem leszel külön a bántalmazódnál. A kulcs az bennünk van, önmagunkban. A narcisztikusnak a legnagyobb fájdalmat és csapást úgy tudod bevinni, hogy nem foglalkozol vele. Nem adsz neki sem pozitív, sem negatív érzelmi visszacsatolást. Nem adsz neki figyelmet. Éled a saját életed. Magadra teszed a fókuszt. Fejlődsz, növekedsz, magasabb szintre lépsz. Élsz egy boldog, kiegyensúlyozott életet. Ez az egyetlen dolog, amivel a narcisztikust a padlóra tudsz küldeni. És miért? Mert a narcisztikus az esetek túlnyomó részében egészen egyszerűen nem képes arra, amiket felsoroltam. Nem képes fejlődni, nem tud növekedni, nem tud szinteket lépni, nem tud boldog lenni, nem tud egy szép, harmonikus, nyugodt életet élni, és irigykedik azokra,
akik ezt meg tudják élni. Pszichoterápiás foglalkozásokkal akár egy narcisztikusnak is lenne esélye ezekre, de azt is tudjuk, hogy a narcisztikusok közül nagyon kevesen veszik igénybe a pszichoterápiás foglalkozásokat. Tehát először is narcisztikus személyiségzavar megértése. A narcisztikus személyiségzavar egy összetett mentális zavar, amelyben az érintettek szélsőséges önimádattal és empátia hiánnyal rendelkeznek, érzelmi empátia hiánnyal. A hamis énjüket imádják a narcisztikusok, viszont az önutálat a cselekedeteiknek a mozgatórugója. Gyermekkorukban ugyanis egy nagyon komoly árat fizettek a hamis én oltárán, feláldozták a saját identitásukat, így a hamis én az egyben egy fogvatartó is lett, és utálják is egyben ezért, de szolgálniuk, imádniuk kell a hamisént, az istenüket, mert ettől tudnak funkcionálni. A narcisztikusok manipulálják, kihasználják a környezetüket, hogy fenntartsák a grandiózus énképüket. Beszélek egy kicsit a fájdalomról és a narcisztikusokról. Tehát még a hétköznapi emberek esetében a fájdalom és a büntetés módszerei azok egyértelműen meghatározhatók, és általában egyértelműen hatnak, a narcisztikus esetében ezek a módszerek viszont nem érik el a kívánt hatást. A narcisztikusok ugyanis másképp reagálnak érzelmi ingerekre, máshogy van húzalozva az agyuk, képzeld ezt el inkább így. Ha bántod a narcisztikust, akkor inkább dühöt, bosszút és manipulációs kísérleteket vált ki belőlük. Tehát ez az, amit aktivizálsz. Az érzelmi válaszok, legyen pozitív vagy negatív, ezek mind táplálják a narcisztikus éhségét a figyelemre. Elsődleges narcisztikus forrás a figyelem beszerzése. Ismétlem, ezredszerre, de így is rengetegen nem értik. Teljesen mindegy, hogy a figyelem pozitív vagy negatív, a lényeg, hogy megkapja. Mindenfajta figyelem, amit felé irányítasz, potenciális narcisztikus forrásnak minősül. Te gyengülsz, ő viszont ettől erősödik. Miért? Mert eteted a hamisént. A hamisén elsődleges feladatai közé tartozik a figyelem beszerzése. Ez pedig teljesen mindegy, hogy mi. Ahogy a YouTube algoritmusnak is totál mindegy, hogy mi. Csak nyomj valamit, adj valami reakciót. Egy narcisztikus számára minden érzelmi visszacsatolás fontos. Pozitív, negatív. Így a YouTube algoritmus is hasonló, ahol minden reakció, like, dislike, növeli a videónak a láthatóságát, a narcisztikus is minden érzelmi választ hasznosít saját énképének fenntartására. A narcisztikus működési mechanizmusának alapja az érzelmi visszacsatolás, így az ilyen fajta visszacsatolások tudatos kerülése, ismétlem, tudatos kerülése jelentős hatással van a narcisztikusra. A narcisztikus ugyanis nem tud mit kezdeni, ha nem kap reakciót. Vagyis megpróbál ilyenkor kezdeni valamit, hogy kapjon reakciót. Megpróbál belőled valamilyen technikával reakciót kiváltani. Ha eléri, ő nyert. Ha nem éri el, vesztett. Azt kell, hogy mondjam, 90%-ban a narcisztikus nyer az ilyen helyzetekben. A 10%-ban azok az emberek tartoznak, akik egy hatalmas tudati lépcsőt másztak meg, és pontosan ismerik a narcisztikus személyiségzavar működési mechanizmusát. Mi tehát a hatékony stratégia? Önfejlesztés. A legfontosabb dolog, amit megtehetünk egy narcisztikus személyiségzavaros személlyel szemben, az az érzelmi visszacsatolás teljes megvonása. Fejlesztenünk kell magunkat viszont ehhez. Tehát ez nem csupán konfliktus kerülést jelenti, hanem azt is, hogy semmiféle érzelmi reakciót nem adunk a narcisztikus viselkedésére. Az ilyen hozzáállás az egy jelentős csapás jelent a narcisztikus számára, mivel éppen az érzelmi reakciók azok, amik őt
táplálják. Ha megvonod a táplálékot, nincs narcisztikus. Önmagunk fejlesztése. Tehát ahhoz, hogy hatékonyan kezeljük a narcisztikust, magunkat kell először is megerősíteni. A mentális egészség és a stabilitás fejlesztése az első lépés. Az önfejlesztés és az önértékelés növelése révén ugyanis kevésbé leszünk sebezhetőek narcisztikus manipulációval szemben. A narcisztikus emberek legnagyobb fegyvere mások érzelmi instabilitása, ezért a mentális erőnlét kialakítása és fenntartása kulcsfontosságú. Végül úgy gondolom, hogy nem utolsó sorban, de fontos, növeljük a társadalom tudatosságot, a társadalmi tudatosságot a narcisztikus személyiségzavarról. Az embereknek meg kellene érteniük, hogy a narcisztikus viselkedés az nem egyszerűen rossz természet, hanem ez egy nagyon komplex mentális zavar. Tudatosság növelése révén pedig csökkenthetjük az áldozatok számát, javíthatjuk a narcisztikus személyiségzavar megértését és megítélését a társadalomban. Összegezve ezt az egészet, az érzelmi reakciók megvonása, az önfejlesztés, a mentális erőnlét növelése, valamint a tudományos alapokon nyugvó megközelítések alkalmazása, ezek mind-mind alapvető fontosságúak, de csak ilyen módon lehetünk képesek valódi segítséget nyújtani azoknak, akik narcisztikus visszaélés áldozataivá váltak, és csökkenthetjük a narcisztikusok által okozott károkat a társadalomban. Remélem így mindenki számára érthető volt ez a videó. Én köszönöm a figyelmet, ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot vagy diszlájkot, tök mindegy. Most már értitek, hogyan működik a YouTube-nak az algoritmusa. Az a lényeg, hogy valamiféle érzelmi reakciót produkálj. Csatornában nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 350, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét. Köszönöm a figyelmet!